Sziasztok, srácok! Én Olivér vagyok, és velünk lesz egy sztár vendég, vagyis még egy sztár vendég. Én vagyok az unokatestvérje. Ja, azt akkor most Brawl Stars-ozni fogunk, utána meg valami Robloxot, nem tudom, hogy Roblox lesz, vagy más, de na, úgyhogy mehetünk. Mindjárt bejön, Igen, csak még egy picit várni kell rá. Igen. Csak csináltam egy időzítőt, ameddig Brawl Stars-ozunk. Ja. Úgyhogy mindjárt kiválaszt egy módot. Kérem az unokatestvérem, hogy Duo Showdown-t. Várjál, hogy Mindjárt választ Brawlert. Inkább Lumival leszek. Igen, Lumival lesz. Na nézzük az elsőket. Ó, ez egy picit rossz, de nem baj. Én szerintem könnyű lesz. Ja, ment kevés kupásom ez a Nani. Nekem meg a Lumi. Igaz, akkor egyszerű lesz. Bár ott egy Ember. De kit érdekel igazából? Megöltem a cuccot. Még egy kill. Igen. Double kill. Én is megöltem valakit. Az ultimmal double kill-eztem. Igen. Ez szuper. Én pedig a gadgetemmel oda teleportáltam. Ott egy Sandy, ott látom. Ott van. Meg a teammate-je. Snipe. Azt mondtam, snipe. Nice, ez easy volt. Ja. Na, hát is a második kör. Na, 700-300 kupa. 7300. Nem tud beszélni, de mindegy. Igen, nem. Meg én nekem ez a micsodám, ilyen betegségem már 2 hónapja van. Ja. Mindig nem állt meg. Ja, nem múltál. Igen. Nem tudom, mi van velem. De ez egy... Na, ott van. Megvan. Ott egy Sandy, ott egy Sandy. Megvan halva. Ott van egy... Jessie. A basszus megölte. Easy. Egy kötelező a dislike-ot benyomni. Jó? Micsoda, nem tudom mi. A megöpiket vasárnap nem tudom csinálni. Mi? Ja. Én inkább tudom, hogy én majd mit veszek meg. Ja. Várjál, váltunk telefont? Ki akarom próbálni a Nanit. Ja. Amúgy most az unokatestvéremnél van amúgy a telefonom. Igen. De foglalkozzatok vele. Igen, nem foglalkozunk. Azért nem kell... Most Sákkal fog jönni. Inkább nem. Inkább igen. Ha nézzek én valamit. Ja. Nézd valami. Inkább... Én menetet leszek a Nanival, aztán jövök Lilivel. Vagy mi a franc. Gyerünk már, ready up! De tényleg, nagyon seriztem. Nézzük a csakkol. Jó ég! Szerintem azért, mert a csákom az mennyi kupás. De ez dislike-ot nyom, basszus. Álljál, de dobunk a sorokba egyet. Ó, snipe! Majdnem ezt... Azt gondolja, hogy ez a
Mi a francom? Én nagyon vagyok csápka, úgyhogy lehet, hogy ezt most elvesztjük. Amikor nem is fogjuk. Ó! Próbálok én mostan snipe-olni. Én is? Inkább nem fogok. Lejárt. Na. Na, Ne. úgyhogy majd mindjárt csináljuk. Most vetülni fogunk. Mindjárt megölöm. Megölöm gyorsan. Mindegy is inkább. Én most a Na, éppen meghaltunk. Inkább semmi. na, Azt gondoltam, hogy nem respawnolta. Most Na. meg szépen meghaltunk. ez szép volt. Igen. És ennyi lett volna ez a videó, úgyhogy sziasztok. Ne, még ne. Ja? Mit Igen. Mit kapok? Á, 500 coin. 500 coin kapott a Zolka testvérem. Na, hogy mindjárt valamit megcsinálunk. Tudod, fogunk micsodázni, Robloxozni. Ja, csak gyorsan még beállítom a kamerát, srácok. Na, itt van. Na, mindjárt. Aztán gázozni fogunk az Zolka testvéremmel. Na, úgyhogy menjem. Na, én mostan játszok. Na, mit játszunk? Hello, Moto. Na, ennyi volt ez a srácok videó, vagyis ennyi volt ez a videó. Na, sziasztok!